a nyugati világban, akkor azt mondhatjuk, hogy a liberálisok utolsó hitfőállása, vagy mencsvára, citadellája, ahol visszaszorultak, az Brüsszel. Ez Mordor vidéke, a sötét nagyúr ide vette be magát, már csak itt vannak liberálisok, és itt is lehet látni, hogy mióta megalakultak a patrióták, ezek volnánk mi, azóta bárhol voltak választások. Hát ez óriási. Karrier csinálhatnék ezzel a pasival. Teljesen logikus, amit mond, sehol sincs benne semmi ellentmondás. A legtöbb paranoiás téveszve ugyanis zavaros, ez viszont brilliáns. Tehát én nem ezt gondoltam ki, illetve a mi csapatunk nem ezt gondolta ki. Persze próbálunk segíteni nekik, hogy változtassanak, és ilyen bukfencezős kormányzások idején is, mint Németország, meg Franciaország, valamit tető alá hozzanak, mint például a budapesti versenyképességi nyilatkozat, de ha erre építenénk a következő évet, akkor homokra építenénk a házunkat, tehát nekünk egy másik tervünk van. Tehát a magyar gazdaság teljesítménye nem azért lesz jó, mert az európai teljesítmény megjavul. Akkor is jó lesz, ha az nem javul meg, mert nekünk van két jól kigondolt, elrejtett és most előszedett erőforrásunk, pénzügyi erőforrásunk. Az első, hogy a következő évben, 25-ben az korábban fölvett hitelek után fizetendő kamatok mértéke jelentősen lecsökken. Elnézést. Szóval őrült. Szakszerű megfogalmazással tilinós.